Sziasztok, én Forzor vagyok, és a mai videóban meg fogom nektek tanítani, hogy hogyan tudjátok kitalálni úgy a nézőnek a lakját, hogy csak a hátlapot nézitek. Úgyhogy igen, ez lesz ma egy nagyon látványos kártyatrükköt fogok most nektek megtanítani, úgyhogy szerintem ne is húzzuk az időt semmi fölösleges beszéddel, kezdjünk a kártyatrükknek a bemutatásával. És akkor most jött is a trükknek a bemutatása ezzel a szép unikornisos kártyapaklival, ezt ide szépen így le is teszem, hogy mindenki lássa. Ezt követően akármi is lehet keverni ezt a paklit, akár a néző is megkeverheti, hogyha nagyon szeretné, sőt még egyszer megkeverti. Ezt követően az lenne a feladat, hogy a nézőnek választania kéne egy lapot, mondjuk kiválasztja ezt a kártyát. Ezt nézzétek, megjegyezzétek meg ti is. Csak ne felejtsétek el, mert hogyha elfelejtitek, akkor sok értelme igazából nincs a trükknek. És hogyha megvan, akkor ezt a néző így szépen valahova így beszúrja. Mondjuk így ide. Ezt követően akár még meg is lehet keverni, akár a néző is megkeverheti ezt a paklit. Sőt, még egyszer megkeveri a biztonság kedvéért. És ugye mi is történt eddig, elmondom. A néző szabadon választott egy kártyát ebből a pakliból, ezt visszahelyeztük a pakliba, és a néző pedig megkeverte. És csak így kitekerítem ide, és az a nagyon jó ebben a trükkben, hogy én még nem láttam semmit, nem láttam a lapoknak az elejét, hogy melyik lehet a nézőnek a lapja, viszont így is meg tudom mondani, hogy a néző lapja nem más, mint ez a kártya. És most, hogy tudjátok, hogy hogyan néz ki ez a kártyatrükk, jöhet is a magyarázat. Akkor jöhet is a magyarázat, hogyan kell ezt megcsinálni. Az előző videómban, illetve amiben kibontottam ezt a kártyát, hogyha még nem láttad azt a videómat, akkor nyugodtan nézd meg, lent van a leírásban, illetve az i betűnél is fent van. Nyugodtan nézd meg, hogyha szeretnéd. Abban elmondtam, hogy ez egy ilyen one way designú kártya, és hogy ezzel majd fogok egy trükköt csinálni. És itt is van ez a trükk is, a magyarázata is. Az a nagyon jó ebbe a kártyába, hogyha megnézzük, akkor így ez a két kártya ugyanúgy néz ki, viszont hogyha az egyiket elfordítjuk, akkor már nem ugyanúgy néznek ki, mert ugye így el van fordítva. És ezen alapul az egész trükk, igazából erről szól az egész trükk. Annyit kell csinálni, az a jó ebben, hogy meg lehet keverni, akár így is meg lehet keverni, viszont az a lényeg, hogy közben ne cserélődjenek meg a lapok. Illetve még mielőtt bemutatod, a lapokat így sorrendbe kell tenni, illetve úgy, hogy egy irányba nézzenek. Itt pont ezek az unikornisok, viszont másmilyen kártyával pedig más minta, hogyha egy irányba néz, akkor jó. Viszont ezzel a sima hagyományos bicycle kártyával nem lehet megcsinálni, mert ugye ez bármerre fordítjuk, ugyanúgy néz ki. Bár amit itt lehetne csinálni, mondjuk, hogy egy apróka kis pontot rakunk mindegyik kártyának az egyik felére, és akkor úgy is lehet ugyanúgy csinálni. Bár az úgy lehet észrevehetőbb lesz. És hogyha egy irányba néz, az egész bel is lehet mutatni, és meg lehet keverni akár így is, akár így is, bármilyen keveréssel, ami nem rontja el ezt a állását. Ezt követően a nézőnek választania kell egyet, hogyha féltek attól, hogy kiveszi és rossz felé fordítja és rosszul rakja be, mert ugye ennek az a lényege, hogy ugye így veszik ki, és fordítva kell belekerülnie. Vagy így veszik ki, és a paklit fordítjátok meg. Az a lényeg, hogy a nézőlapja az fordítva álljon. Viszont úgy is lehet csinálni, hogy pergetjük, és megkérjük a nézőt, hogy valahol állítson le minket, és akkor itt kitoljuk ezt a lapot, és csak így nézi meg. Majd a másik kezünkkel fogjuk meg, és ugye így megfordítjuk. És így tesszük ide-vissza majd rá a lapokat. Ezt követően a néző pedig szépen meg tudja keverni, annyit keverhet rajta igazából, amennyit szeretne, csak az a lényeg, hogy ne. Ugye így, hogy asztalra lerakjuk, és így össze-vissza, az így nem jó, nem fog működni, viszont szinte bármilyen keveréssel lehet, meg ilyet se csináljunk. Hogyha leejtjük a paklit, vagy hogyha leejtjük a lapokat, akkor valami más trükköt kell csinálni, valami más kell kitalálni, mivel akkor úgy szívás lesz. És akkor ugye szépen megkevertük, elég volt igazából ennyi keverés, ezt követően kiterítjük a lapokat. És nem tudom, hogy észrevettétek így, hogy tudjátok, hogy mit kell nézni. Ugye azt kell nézni, hogy hol van olyan kártya, ami fordítva van benne. Az a jó ebbe, hogy ilyen vannak pont ebben az unikornisosban, vannak ilyen kicsi virágok, és ez lövi le az egészet. Hogyha megnézzük, itt ez a virág, máshogy van, mint a többi. Itt van ez a kicsi fehér virág, és ugye ez máshogy van fordítva. Viszont ezt lehet többféleképpen is csinálni, ezt a trükköt.
Például, hogyha nagyobba terítjük ki, akkor így jobban fog látszódni, hogy melyik lap van megfordítva, csak most ide az asztalra nem fér rá ennyi. Valamint azt is lehet csinálni, hogy így mutatjátok, illetve hogy feltartjátok a nézőnek, és közben nézzétek a hátlapot, hogy melyik lap van megfordítva, úgy így feltartjuk a nézőnek, és így végigmegyünk a lapokon, és megnézzük, hogy melyik lap van megfordítva. Viszont ilyenkor ne álljunk, hogyha így csináljuk, akkor ne álljunk meg rögtön ennél a lapnál, hanem jegyezzük meg, hogy itt van az elején, majd menjünk ugyanígy tovább végig az egész paklin, majd ilyenkor térjünk vissza ide, és vegyük ki, hogy ez volt a nézőlapja. Az a jó ebben, hogy nem fogják tudni, hogy mi történik, és még pluszban nagyon jó, hogy teljesen tiszta a néző, teljesen megkeverheti, bármelyik lapot választhatja, és szépen bele van keverve, és akkor így kell megcsinálni ezt a nagyon jó kis kártyatrükköt. Most már ti is be tudjátok mutatni ezt a kártyatrükköt, és akár nem csak ilyen unikornisos, hanem más kártyával is, aminek One Way dizájnja van. Úgyhogy ezzel be tudjátok mutatni. Elég sok helyen található, igaz, bár sajnos, hogy a hagyományos bicycle kártya nem ilyen, ugye ez, hogyha bármerre forgatjuk, ugyanúgy néz ki. Úgyhogy ez erre a trükkre nem jó, viszont biztosan találtok valahol ilyen kártyát, ami jó ehhez a trükkhöz. Lehet, hogy már valaki azt gondolta, hogy vége lesz a videónak, de nem. Most kommenteket fogok olvasni, illetve kommentekre fogok válaszolni. Ilyen volt már néhány hete. Azóta felgyűlöm a kommentek, és igaz, megpróbálok mindegyikre válaszolni. Így legalább mindenki tudni fogja a választ, és nem lesz kétszer megkérdezve ugyanaz. Úgyhogy jöjjenek is a kommentek. És akkor jöjjenek is a kommentek, viszont előtte messzebben közölni, az 1400 feliratkozót most értük el nemrégiben, és sőt már 1460, és amikor nézitek ezt a videót, már nem is tudom, hogy hány feliratkozom, lehet akár már 1407. is lehet, talán. Illetve még TikTokon is meglett a több mint 1000 követőm, úgyhogy érdekes dolgok vannak itt. Úgyhogy nézzük is a megjegyzéseket, hogy milyenek jöttek, és arra gondoltam, hogy esetleg csinálhatnánk már majd valamikor egy kérdezfeleleket, mi szóltok hozzá. Hogyha szeretnétek, hogy legyen majd kérdezfelelek, akkor írjátok le kommentbe, hogy legyen majd kérdezfelelek. Az előző videóm alá, már nem is tudom, hogy melyik videóm alá, vagy mikor volt, amikor egy bűvésztrükköt mutattam meg, az elhajlítós, gamekapos elhajlítósat. Az alá Márk Lucska írta, hogy mi szeretjük a cicákat, de nekem úgy tűnik, hogy ők nem szeretik egymást. Na, mit csináltok, ne öljétek meg egymást, kérlek. Aki látta azt a videót, tudja, miről van szó. Általában nem ilyenek, általában szépen fekszenek egymás mellett, de kivéve, hogyha mikor így megölik egymást finoman. De elvileg csak játszanak. Szilárd Ákos Balog írja, hogy szia, mikor lesz kártyatrükk? Ja, amúgy jó a hajad. És pont itt is van egy kártyatrükk, miattad itt van egy kártyatrükk, illetve itt volt egy kártyatrükk. És köszönöm, hogy jó a hajam. Azt említették már, hogy Erik felkiáltójára is írta, hogy egyből a hajat tűnt fel, mindjárt más, igen, szerintem is így most már néz ki valahogy. Nem biztos, hogy jól, de valahogy néz ki. Ikersz írja, hogy majd legyen olyan videó, amiben Impossible üveget csinálsz, nagyon jó lenne. Igen, az tényleg jó lenne. Majd megpróbálok keresni, vagy rendelni, vagy venni valahonnan egy üveget, meg valamit, és akkor majd csinálunk Impossible üveget. Benedek Német írta a deckflippes videóm alá, hogy annyit próbáltam, hogy fáj az ujjam. Az nem jó. Annyit ne próbáld. Igen, hogyha elég sokat próbálod, illetve hogyha sokat gyakorolod, akkor egy idő után meg tud fájdulni az ujjad, viszont az nem jó, vagy nem tudom, hogy jó-e, de annyira biztos, hogy nem jó, hogy fáj. Úgyhogy ilyenkor kicsit pihentetni kell egy napot ki, egy utána pedig újult erővel lehet belekezdeni. Az unikornisos, ez a kártyának a kibontása alá, ugye megkérdeztelek titeket, hogy mi lehet a csomagban, amiben jött, és szinte mindenki eltalálta, hogy kártya van benne, úgyhogy gratulálok. Viszont én már ennyi is lettem volna, hogyha tetszett neked ez a videó, akkor nyomj rá egy lájkot, illetve hogyha még nem vagy feliratkozva, akkor akár fel is iratkozhatsz a csatornámra, akár esetleg, ha úgy szeretnél. A YouTube-on kívül még megtalálható vagyok Facebookon, Instagramon, illetve még TikTokon is, úgyhogy ezeken a helyeken is bekövethetsz. Facebookon Forzor, Instagramon, illetve TikTokon Forzor alulvonás Magic néven vagyok megtalálható, és Instagramra már elkezdtem heti két videót posztolni, úgyhogy elég sok tartalom van ott is. Úgyhogy én már ennyi is lettem volna, találkozunk majd legközelebb, ne felejtjétek, szerda szombat 4 óra, illetve még hétfőn is 4 óra. Például most jövő héten hétfőn pont lesz videó. Utána nem biztos. Sziasztok!